Próbáljuk. Drága kamionosok, most figyeljetek ide. Elegem van abból, hogy folyamatosan a kamionos parkolók teli vannak hudgyozva, teli vannak szarva, annyi papírt és papírzsebkendőt törlök, szedek föl, hogy egy borzalmas szarokat most söprök fel a lapátra. Kamionosok, ezek csak ti vagytok. Ad kettő, bocsássatok már meg. Nem tudtok elmenni azért a kurva 50 centért. Hogy bedobod azt a kurva 50 centet, az kiszarod magad. De az, hogy a kamionodat is lehúcsozod, sőt le is szarod. Mert tudom, hogy ti vagytok azok. Én is voltam így. De most egy másik pozícióba kerültem, és most ráfáztam. De rájöttem arra, hogy ti kamionosok undorító, gusztustalan, trehány emberek vagytok. Rosszabbak vagytok, mint a románok. Kidobjátok a szemetet? Ahova jártok, szemetet hagytok magatok után. Ahova jártok, szemetet hagytok magatok után. Nem szedjetek magatok után a szemét, a szar, a fröcsök, a szar az egész parkolótól. Az büszkék vagytok rá, hogy Volvo-t vezettek, Darth Vader-t, Renault-t, hát... Büszkék vagytok arra, hogy ti Volvo-t vezettek, Darth Vader-t, meg mit a fot, meg... Gyerekek, az nem a tiétek, ezt tanulják, ez nem a tiétek. Ti csak egy alkalmazottak vagytok, ahol dolgozhattok, ahol be vagytok zárva több napra egy rohadt fülkébe. Egyet jegyezzetek meg. Az ember akkor is ember tud maradni, ha kamiont vezet, de ti undorító módon, undorító állatok vagytok.